Pozdravljam naše gledatelje. Pogledajte naš hrvatski TV magazin. Ostanite s nama. Kulturni i gastronomski susret u Mohaču, više od 300 ljudi na šokačkoj grahijadi. Kermes na tekiji, okupili se Hrvati iz okolice Pečuha. I ove godine su priredili u Mohaču grahijadu festival pučkog i narodnog običaja Hrvatski kulturni i gastronomski susret. Kuhanje u zemljanim loncima u prvim godinama odvijalo se kao natjecanje, a kako se porastao broj natjecatelja, od toga izrastao je cijeli festival gdje već skoro 300 ljudi kuha istodobno šokački grah. Ako netko zbog ukusa, mirisa i cijele atmosfere poželi skuhati i doma taj specijalitet, na priredbi mogao je tradicionalni zemljani lonac kupiti. A sokacbab különlegessége az elkészítés módjában áll. Régen a mezőgazdasági munkák kezdetekor előkészítették az edényt, melyet a tűz mellé állítottak, majd a délelőtt folyamán mindig hozzáadtak valamit. Mivel nem kellett odafigyelni rá, a déli órákra magától elkészült az ízletes ebéd. A mohácsi sokacok olvasókörének tagjai idén is augusztus első hétvégéjén rendezték meg a mohácsi népi és nemzetiségi hagyományokat felelevenítő babfőző fesztivált, horvát kulturális és gasztronómiai találkozót. Jövőre jubilálna 30 éve, hogy először egy baráti társaság kitalálta, hogy a padláson talált agyagedényekbe főzzenek régi módian sokacbabot. Hárman voltak az ötletgazdák, három család jött először össze az udvaron, aztán kinőtte magát a 30 év alatt, vagy 29 év alatt ekkorára. Az ősök ugye agyagedénybe főztek, földműveléssel foglalkoztak a régi időbe, jártak a földekre, hosszú kukoricasorok, nem nagyon volt idő a főzésre, az agyagedényt oda tették a tűz mellé, beletettek mindent, szegényes világ volt, babot, bőrkét, ami éppen volt, aztán amikor visszatértek, megírattak egy kicsit a tűzre, egy kicsit fűszerezték, aztán egy 4-5 óra alatt megfőtt. A sokacbab egy finom bableves, újabban babgulyás, melynek az az igazi különlegessége, ahogyan készül. Szükség van hozzá egy megfelelő belső ívvel rendelkező cserépedényre, mely jól bírja a magas hőmérsékletet. Jól tudják ezt, akik évek óta részt vesznek a mohácsi babfőző fesztiválon. Pár éve, azt nem tudom pontosan megmondani hány éve, régóta részt veszünk. A taktikánk az teljesen titkos, összeteszünk bele mindent az edénybe, oda teszünk a tűzre, és megvárjuk, hogy megfő. Ez a taktika. Minimum 3 óra kell hozzá, mondjuk edény válogatja, nagy edénybe az 4 órát kell számolni biztos, mert az több anyag van benne. Mire az elkezd forni, meg melegedni, az már plusz. Különleges, ettől különleges, hogy edénybe van főzve. Elvileg ugye nem kéne odafigyelni rá, de azért már mindenki beletesz elég sok alapanyagot. Ettől még különlegesebb lesz, de a különlegessége attól lenne, hogy az ember nyugodtan itt hagyhatná, az főne magától, csak a tűzre kellene rakni, úgyhogy ennyi a különlegessége. Szerintem a harmadikon voltam itt először, és azóta rendszeresen. Megveszük az alapanyagot, mindent betesszük az edénybe, idehozzuk, iszunk egy pálinkát, lehet, hogy iszunk még egyet, és utána a tüzet gyújtunk, és szép lassan elkezd fölni, forni az anyag. Én marha úgy teszek vele, sertésfarok, sertésláb, csülök, füstöl dolgok, zöldségrépa, zeller és fűszerek. Én 7 országban jártam már főzni. Szeretek, imádok főzni. Az az igazság, én törzsgyökeres mohácsi vagyok, még édesapám is ugye bármi kalkán vagyok, tehát sok az családból, és ebben nőttem föl. És az a nagy szerencsém, hogy egy olyan jó baráti társaságom van, hogy tulajdonképpen évről évre. Most is van egy pécsi barátom, aki kint ér Hollandiában, és ez miatt hazajön. Tehát nálunk ez egy elég fontos dátum ez a úgynevezett babfőző. Azt kell tudni, hogy a régi sokacbab, ugyebár az a az 50-es, 60-es években akkor szegénység volt. Akkor mondták is, hogy bőrkékből vannak, babból, stb. Most már a jó létből fakadóan azért sokkal gazdagabb. Tehát, de az igazi sokacbab, én azt mondom, hogy az a nagy különbség, hogy bableves, ebből fakadóan hígabb. Tehát nem liszttel habarják be, és ebből fakadóan ugye mi szoktuk beletenni banyababot, tarkababot, a zöldségeket inkább ilyen nagyobbakra vágjuk, tehát ez olyan család. És itt régen ugye ebben javarészt az igazi ízeket a füstölt adta. Fesztivál.
Az elején úgy indult, hogy az első 4 évben bíráltuk, kóstoltuk, de utána annyian lettünk, hogy egyszerűen nem lehetett megítélni a minőséget már, mert valaki belekóstolt egy erősbe, akkor a következőt azt már nem is érezte, és akkor inkább azt mondtuk, hogy legyen fesztivál. Az első időkben számoltuk az edényeket, ugye azt kell tudni, hogy amikor megtalálták azokat a régi edényeket, azok picik voltak, kicsi családok voltak, 4-5 főre főztek otthon, 1 literes, 2 literes, 5 literes edény volt, akkor a legtöbb, amit össze tudtunk számolni, az 273 edény volt itt a babfőzőn, amikor főtt. Most már az új agyagedények, amiket a mostani fazekasok készítenek, már 8-10 literesek, 12 literesek, a liter az megvan, csak kevesebb edény megvan. Ha pedig az ízek, illatok és a hangulat hatására valakinek kedve támadt sokac babot készíteni, a rendezvényen még megfelelő agyagedényt is tudott vásárolni. Kimondottan sokac bab főzésre, és ugye nem mindegy, milyen agyagból van készítve, ez samatos hőálló agyagból van, a sima agyagból nem igazán alkalmas a főzőedények készítése, azok inkább dísztárgy, evőtányér, ilyesmik, és ez szabad tűz mellett tökéletesen működik. Az edény ilyen volt, a forma ilyen volt, de az agyag nem ilyen volt. Ugye nem volt régen samottos hűálló agyag, viszont akkor a főképpen a felvidékről hoztak magas kaolintartalmú, sárgásra égő hőálló agyagot, és abból készítették régiek a babfűzedényt, nagyon vékonyra lehetett korongozni, papírvékonyra kiesztergálták, és hívták vászonfazéknak, ilyen nagyon könnyen lehetett vele szabad tűz mellett üzelni. Átlagban, amiben már érdemes főzni, az olyan inkább olyan 4-től fölfelé, mondjuk 20-30 literig, de hát túl nagyok azok már nem igazán jók. Átlagban a legjobb méret az az 5-ös, 7-es, 9-10, néha szoktak 12-es, 13-as, de az már ilyen nagy csapatnak van. A rendezvény a busójáráshoz hasonlóan Mohács életének szerves részévé vált az évek alatt. Hrvatska samouprava Pečuha ove godine je ponovo organizirala svoju tradicionalnu priredbu Pečuški kermes 7. kolovoza. U 8 sati ujutro krenula je procesija od crkve Svetog Augustina, a od 9 sati je slijedila sveta misa na hrvatskom jeziku u crkvi Snježne Gospe, koju je predvodio velečasni Ladislav Bočmoji. Na misi pjevale su članice ženskog pjevačkog zbora Augusta Šene u spratnju orkestra VIT. Nakon svete mise, kod ruševine na Tekiji, otpočeo je folklorni program u skud Marica iz Salante. Hrvatska samouprava Pečuha djeluje već od prvih manjinskih izbora, znači od 1994. godine. Rad samouprave se vezuje uglavnom za Hrvate u Pečuhu, ali vrlo često imaju različite programe u kojima sudjeluju i Hrvati iz okolnih hrvatskih naselja Baranjske županije. Glavni programi su nam tijekom godine, uglavnom počinjemo u veljači sa Hrvatskim balom. Nažalost, ove godine nismo mogli održati. Zatim, evo, Pečuški kermes koji, hvala Bogu, danas, evo, nadam se da će uspješno biti priveden kraju. Procesija već gotova, sad će biti misa na hrvatskom jeziku i onda poslije će nastupiti kud Marica iz Salante. Treći veliki program nam je uvijek božićni koncert, koji evo i ove godine već pripremamo. Ako sve bude kako treba i ako ne budu nekakve posebne prilike kao što je to bilo eto prijašnjih godina, onda će nam gost biti ove godine Miroslav Škoro. Pored toga, Hrvatska samouprava Pečuha surađuje sa hrvatskim institucijama ovdje i sa civilnim udrugama, tako sa plesnim ansamblom Tanac, sa orkestrom violina i tambure, nekadašnjim Vizin orkestrom, sa zborom, ženskim pjevačkim zborom Agu Šenoa. Svake godine do sad smo, odnosno ne svake godine, ali u zadnje vrijeme otkrili spomen ploče zaslužnim Hrvatima
iz Pečuha, odnosno ljudima koji su svoj vijek proveli ovdje u Pečuhu i ostavili dubokoga traga u hrvatskoj zajednici. Tako smo postavili spomen ploče Đuri Frankoviću, Antonu Vidakoviću, Stanku Kolaru i zadnji puta Ivanu Guganu starijem. Sve te spomen ploče su u dvorištu Hrvatskog kluba Augusta Šenoe. Osim toga, od prošle godine organizira se redovito prvoga vikenda u rujnu festival nacionalnih manjina grada Pečuha. Prošle godine je to bilo prvi puta na taj način da je organiziran na Sečenjevom trgu. To će i ove godine biti, i to prve subote u rujnu. Nastupit će sa hrvatske strane ansambl Tanac, bit će nam gosti iz muzeja Konižoj Doroća iz Mohača pod vodstvom Mirjane Bošnjak, koja će radionicu raditi za djecu. Isto tako predstavit će jednu od hrvatskih narodnih nošnji. Prošle godine je bošnjačka nošnja bila predstavljena, mislim da će ove godine Šokci doći na red. Bit će i gastronomskog užitka. Znači, naš zastupnik Jozo Hari će skuhati jedan čobanac i to će, time ćemo evo pokušati dopuniti onaj sadržaj koji će biti inače na trgu. Predstavit će se i ostale manjine, to će biti tako reći cjelodnevni program negdje s početkom u 11-12 sati i uveče do 6. Osim toga, Hrvatska samouprava Pečuha redovito dodjeljuje i stipendije svakom polugodištu raspisujemo natječaj i na taj natječaj se mogu javiti svi Hrvati koji pohađaju srednjoškolske ustanove u Pečuhu i stanuju u Pečuhu. Znači, svakoga polugodišta dodjeljujemo 3 stipendije. Od prošle godine to su iznosi od po 100.000 forinti. 1709. godine udarila je žestoka kuga na Pečuh, a Hrvati odlučili su, ako će ih Bog očuvati od te nevolje, sagradit će crkvu na malom brodu u blizini četvrti gdje su oni živjeli. Kuga je prestala i nestala, a Hrvati sagradili crkvu. Zahvalni građani nisu to od onda zaboravili, još i dan danas hodočaste k njoj. Tako je to bilo i ovog kolovoza. Zapravo, mi smo razmišljali o tomu uz koji dan bismo mogli vezati nekakav praznik Hrvata u Pečuhu. I budući da je crkva Snježne Gospe jedno omiljeno mjesto kamo Hrvati inače dolaze, to je jedna zavjetna crkva koja je izgrađena nakon kuge, kad su se ljudi zavjetovali da ukoliko kuga prođe, onda će izgraditi jednu crkvicu, kapelicu, evo na ovom doista upečatljivom mjestu. I Hrvati su tome prednjačili. Postoji legenda da su ljudi sami donosili kamenje gore i stoga je izgrađeno. Koliko je to istina ili nije, mislim da zapravo nije važno. Dakle, smatrali smo potrebni da to bude jedan dan koji je vezan za ovdašnje Hrvate, dakle starosjedioce Hrvate u Pečuhu. Oni su inače tu živjeli u podnožju ovoga brda, jeli, u Poturluku ili u Tekiji, dakle to je ta veza. O tome inače vrlo slikovito piše Nikola Tordinac, koji je ovamo dolazio jer mu je tetka ovdje živjela i zapisivao je eto sredinom 19. stoljeća kako ovdašnji Hrvati žive. Dakle, to je zapravo razlog. Zašto je početkom kolovoza? Pa uvijek se vezuje uz 5. kolovoza kada se slavi Snježna Gospa, ali mi smo rekli da to onda inače se slavi 5.
Evo i sad je bila i procesija i misa i na hrvatskom, velečasni Bubalo je bio. No to je u organizaciji zapravo biskupije i župe. A mi smo odlučili da to bude uvijek ona nedjelja koja je bliža tom prazniku. I sad smo evo tako, danas je sedmi, stavili na 7. kolovoza. Osim procesije i mise, poslije uvijek nastupi nekakvo folklorno društvo kod ruševina ili na tekijama, i ove godine će nastupiti kud Marica. Prošle godine je bio kud iz Birjana, bili su već tu nastupiti iz Podravine, dakle bio je već i Baranj, bila je Baranja, bio je Tanac, dakle nastojimo mijenjati ljude i folklorna društva koja će tu nastupiti. Mislim da taj program bi mogao biti i puno veći, značajniji, opširniji, samo to iziskuje dosta organizacije i malo je problem da je to usred ljeta, kada su ljudi na godišnjim odmorima, ljetuju, i teško je onda okupiti i naše Hrvate u Pečuhu. Ali ja uvijek govorim da su bitni oni koji su ovdje, jer očito njima je to važno. Brdice, crkva Snježne Gospe, na strmoj stijeni Krist na križu, ruševine na Tekiji, najljepše su slike grada Pečuha, gdje se Hrvati okupljaju na hodočašće već dugi niz godina. Pa ja se iz djetinjstva ne sjećam baš, jer ja mislim da onda možda su moji roditelji već došli smo mi skupa, samo to je već davno bilo nažalost, ali se sjećam da sad prije 4-5, a možda već i 6 godina kako smo počeli da pravimo Hrvatski dan, baš ili kermes, što je počeo Jozo Savaj na njegovu inicijativu i kut Tanac. I baš zato jer taj dio Pečuha je bio već u davna vremena za Hrvate, tu su stanovali Hrvati naši i oni su gradili tu kapelicu Snježne Gospe kad su se oslobodili od kuge. I ja mislim da je to jako dobro i da se toga držimo i da dođemo tu, jer inače ja mislim da taj dio Pečuha je jako, jako ostavljen. Mada su te zidine meni jako lijepe i jako drage, kao i grad Pečuh inače. Ali kad je još bilo tu ljetnje kazalište, ja se toga sjećam, ja sam i onda svirao u kazalištu, ali inače smo dolazili tu i meni je šteta što sad toga tu nema. I ja sam pričao i sa Slavenom Vidakovićem, koji je ravnatelj Hrvatskog kazališta, a i su ravnatelj u Velikom narodnom kazalištu. I rekao je da imaju u planu, samo radi se o financijskim stvarima svakako. Ja se iz djetinjstva ne sjećam baš, ali znam da uvijek sam volio ovu crkvu, ova kapelica je stvarno jedan dio Pečuha i kad bilo gdje ideš i pogledaš na brdo, odmah vidiš tu kapelicu. I ja mislim da i mise ove koji su tu u ovoj kapelici imaju onaj ugođaj baš i na dan, kad je to je li 5.8. a i kad je li sad mi u nedjelju pravimo kad su ljudi više slobodni. Dakle, krenuli su od Agustinske crkve, dakle procesija ide, to isto od davna vremena, ja mislim, i to je isto lijepa stvar, mada je, hvala Bogu, danas ono nije toliko vruće, ali u 8 sati su krenuli i u 9 sati je bila sveta misa. Dakle, Ladislav Bačma je vodio misu, predvodio misu i pjevale su žene zbora August Šenoa. Program će dati kud Marica iz Salante. Jedno pola sata će biti otprilike. Ja mislim da i djeca i odrasla grupa. I oni već nisu prvi put i nama je jako drago da su oni došli opet i prihvatili, jer u ljeto je jako teško to i nama je drago i sad bi se zahvalio njima svakako.
Starija generacija Hrvata često posjećuje sve hrvatske priredbe, pogotovo priredbe vjerskog karaktera kao što je i Pečuški kermez. Meni je jako drago, ja jako volim naše Hrvate, ako kake su i Bunjevci ili Šokci, ili, ja jako volim i jako se razumijemo u svačime i onda tako živim tuka, jako mi je lepo, već 16 godin kako mi moj muž umro, onda sad sama i sin tuka i unuk i sna, ali oni drugi stanuju nego ja, tako da onda. Pa u ranje sam ustala i tako sam spremila se i sam gledala kad imam autobus i tako sam došla blizu da moram dojti s autobusom. Tako sad onda, ja već više godin idem, svaku godinu dojdem ovamo. Nemam tako oko sebe u tamo oko moje kuće nemam orvatskog nikoga ko znavo bi i ja onda sama dojdem. Onda tu si najdem uvijek drugove i tako. Tamo kod Korhastera ima misa, crkva i kod nje je tamo je svaki mjesec potlanja, nedelja i tamo uvijek sam kod mise. Ova priredba je dobra mogućnost da se ljudi susreću, porazgovaraju, da se zajedno mole, da koriste tijekom dana hrvatski jezik, a pored toga da se i običaji čuvaju. I nas nagyon szeretem ezt a nyelvet is, nagyon szeretem, én Monyorodon születtem, ahol Monyorodon is horvát volt a nagymamám, és én tőle horvátul tanultam, és igazából horvát és német falu volt, tehát németül is kellett tanulnunk, és mikor Pécsre kerültem, akkor hozzámentem egy németi Borbás Mihályhoz, akinek az édesapja az kántor volt, és nagyon sokat jártunk misére, meg mindenhova, ahol horvát nemzetiségű műsorok voltak, vagy templomba, vagy harka gyűdre lejártunk, és nagyon-nagyon örültem, amikor oda kerültem a boltba, mert újra megtanulhattam horvátul, mert ott úgy beszéltek velem horvátul, és minden eszembe jutott. Úgy gondoltam pedig, hogy mindent elfelejtek, és nagyon-nagyon szerettem a horvát műsorokat, és azért jövök, boldog vagyok, hogy ide tudok eljönni. Misére is. Nálunk például Monyorodon az Ágorác volt a papunk, és amikor idejöttem Németire, boldog voltam, hogy megint összetalálkozhattunk, és én nagyon-nagyon szerettem őt, mert ő horvátul beszélt velem ott Monyorodon is, és itt is, és alig várom, hogy ilyen nemzetiségi műsorokra el tudjak jönni, és boldogan jövök. Csak most egy kicsit fáj, hogy nincsen annyi ember, mint régen volt. Régen nagyon sokan voltak. Le tudtunk ülni, ott álltunk, végig sokan voltak, nem tudom mi ennek az oka, pedig annyira szép és olyan jó hely ide eljönni, hogy megtisztul az embernek a lelke. Hvala vam na današnjoj pažnji, vidimo se opet!